2 hetente jelentkezik a 2020 film Odüsszei a Géci Dáviddal és Pörtl Oxi Zoltánnal. Véget nem érő gondolatfolyamot kaptok aktuális filmekről és régi kultmozikról. Ha hazajöttél a filmszínházból, vagy el sem mentél, csak otthon ülsz és filmet vagy sorozatot nézel, az asszony már elaludt, vagy a pasid érdektelen, hogy kibeszéljétek magatokból a felgyűlt gondolatokat, itt a lehetőség, hogy meghallgassd ezt a 2 fickót. Lehet, hogy tévednek, de egy biztos. Van véleményük, és nem félnek hangoztatni. Kezdődjön tehát a 2020 film Odüsszeia az újságíró Oxival és a filmrendező Dáviddal. Üdvözöllek benneteket a 2020 film Odüsszeia új adásában, ahol Oxival David Attenborough új filmjét fogjuk kicsit boncolgatni, ugye az Egy élet a bolygónkon címűt, ami hát egy 2020-as nagyon friss premier a Netflixen. Oxi, te mit szólsz ehhez, hogy ezt a filmet, vagy dokumentumfilmet választottuk? Hát természetesen azért úgy gondolom, hogy nem az határozza meg a jó beszélgetéseink alapját, hogy az nekünk valami nagyon kedvenc, már vagy régóta kedvenc, vagy új kedvenc játékfilmünk. Én nagy híve vagyok az asszociációknak, és nem tartom jó filmnek az Attenborough filmjét egyébként, ezt a filmet. Én amúgy sem vagyok egy ilyen nagy természetfilmnéző, viszont rendkívül jó asszociációkra és jó beszélgetésekre, vitákra adhatok ott, úgyhogy izgalmasan várom, hogy milyen gondolatok röppennek most itt elő tőlünk. Ugye, ha az IMDb értékelést nézem, akkor azért ez egy 9/2-es film, ami elég jó, tehát hogy elég ritka, hogy egy film ilyen jó értékelést kapjon. De emellett én azért érzem ezt a filmet jónak, és itt egy kicsit szembeszállnék a te álláspontoddal. Én valahogy úgy szoktam ezt értékelni, hogyha elkezd borsózni a hátam, akkor ott valami meg lett pendítve. És valahogy, ahogy a Attenborough elmeséli az egész életét, és párhuzamba rakja a Földnek gyakorlatilag a pusztulásával, tehát ahogy ő egyre érettebb filmalkotó lesz, és egyre érettebb természetjáró és tudós, úgy a Föld egyre inkább szorítja ki, vagy hát az emberek egyre inkább szorítják ki a vadon élő állatok területeit, és úgy zsugor inkább ez a planéta zöld szempontjából, halak szempontjából, vadak szempontjából, és valahogy úgy kezd bennem érzelmeket generálni, ugyanis én ugye a 80-as évek legelején születtem, és amikor elér a film oda, hogy Attenborough ilyen 40-50 év között van, na akkor lépek én be gyerekként, és emlékszem gyerekfejjel, hogy cirkuszolok azért, hogy a David Attenborough-t hagy nézzem a tévébe is. Amikor konkrétan lekéstem, mert valami programra kellett menni, azt hiszem a nagymamám barátnőjéhez, vagy nem tudom, hova kellett elmenni, és hát én üvöltöttem, hogy hát én ezt nem láthatom, és nem tudom visszanézni. Ugye akkor még nem volt videómagnó, és nem volt DVD, nem volt Blu-ray lejátszó, nem volt Netflix, nem volt HBO, és a lényeg, hogy azt hiszem egy bácsi mondta, hogy nyugodjál meg, tudod, az igazság, Maki, hogy itt van a David Attenborough filmje, ugyanis van videónk, és ezt felvettük, és ezt nem teljesen értettem, és ez valami misztikus dolog volt ilyen vissza a jövőbe, hogy akkor most vissza lehet játszani azt, ami már lement a tévébe, és megnézhettem a David Attenborough-t úgy, mint a élőben nézném, és mondták, hogy le se lehetett szedni engem a képernyőről gyerekként, én kis szőke gyerekként ott bambultam, és tényleg az volt, amit az Attenborough mondott, hogy ő mutatta be az embereknek az állatokat, az élővilágot. Tehát annyira, egyrészt nem volt még ennyire gazdag az állatkertünk, nem volt benne ennyiféle állat, de hát gyerekként senki nem tudta, hogy néz ki egy lajhár. És ezeket az élményeket is visszahozza ez a mozi. Jó is, hogy mondtad ezt az időt, ugye 82, ugye akkori születés vagy? 81. Bocsánat, 81. Hogy én begyűjtöttem most néhány korábbi munkát, amik ugyanerről szóltak. Ugye volt 2 nagy slágerfilm, az egyik egy 82-es,
vagy 83-as, a Koyaanisqatsi, Kizökkent világ, és aztán 10 év múlva, közel 10 év múlva, 92-ben a Világok arca Baraka. Ezek ilyen, az egyikre azt írták, hogy filmesszé, ez a Koyaanisqatsi, a másikra pedig, hogy amerikai dokumentumfilm. Ugyanezt mutatja be tulajdonképpen, amire itt az Attenborough ebben a filmjében rávilágít. Én azért, tehát magyarul azt, hogy ugye maga a teremtett világ, ami végtelenül gazdag és újra éledésre mindig képes, csak hagyják neki, és aztán ott van vele szemben a civilizáció, ami elpusztítja ezt az egész szép dolgot, a természetet, a flórát és faunát, és közben az jutott eszembe, hogy amit mondtál is, ez már is asszociálgatok, ahogy ottan megismerjük a David Attenborough által bemutatott szép világot, ülünk egy fotelban, és ugyanígy nézzük végig ezt a válságot, amiről ebben a filmben beszél, ülünk szépen egy fotelban. És ez egy marha érdekes ilyen, a néző, tehát a civil emberek, a civilizáció olyan, mint egy filmnéző csupán, egy passzív, kómába lévő figura, persze ő maga okozza ezeket, de azok az emberek, akik soha nem építettek olyan gyárakat, meg olyan nem pusztítottak erdőket, nem bányásznak olajat és egyéb olyan kincseket, amitől tönkre megy a dolog, és ezekkel a felhajtó, meg nem tudom milyen gázokkal ők nem foglalkoznak közvetlenül, meg közvetve se igazán, csak megveszik a sprét mondjuk a boltba, meg az autóval mennek, azok ilyen passzívak. És nekem ez a esetlensége, ennek a hullasága jutott eszembe. Tehát amit a Koyaanisqatsi meg a Baraka kínál, az már az, hogy tulajdonképpen egy apokaliptikus világ van, ezek 30 és 40 évvel ezelőtt készült produkciók. Miről beszélünk? Tehát mire figyelmeztetett az a szegény Attenborough? Hát szerintem nem szegény, hanem egy nagyon nagy tudású ember, aki újra és újra megpróbálja elmagyarázni a hülye embereknek, hogy mit kéne csinálni, meg a hülye politikusoknak. Én azért mondom, hogy hülye emberek, meg hülye politikusok, mert 80-as évek végétől tudjuk, hogy kurva nagy a baj, és senki nem tesz semmit, vagy ilyen nagyon lassú lépésekben. Én egyébként pár éve néztem az Al Gore-nak a dokumentumfilmjét, és pont arról szólt, hogy például akkor, hogyha az Al Gore nyer Amerikába, akkor milyen környezetvédelmi lépéseket eszközölt volna, aminek már teljesen más hatásai lennének, tehát sokkal előbbre járnánk. Egyébként nagyon sokan, ezt a kanapéból ülést vagy nézést, ezt én is így érzem sajnos, hogy sokan ezt végignézik, kitesznek a Facebookra 3 szívecskét, egy idézetet, aztán mennek tovább, ugyanúgy nem szelektíven gyűjtik a hulladékot. Mondhatom magamnak is, amikor fáradt napjaimon nem szelektíven gyűjtök, és haragszom is magamra, tehát nem mártírkodom most, hanem magamat ugyanúgy szembecsulázom a tükörbe. Mondjuk legalább lecseréltem a 2 ütemű robogómat pár hónapja egy elektromosra, de hányan nem tudják ezt megtenni, mert nem kapnak rá elég támogatást. Jó, hála Istennek a magyar állam kiírt ilyen támogatást, csak hát nagyon kevés volt ez az összeg, és gyakorlatilag egy hét alatt elfogyott ez a támogatás. Ebben aztán most kivételesen Kínát meg lehetne nézni. Tavaly voltam Shanghaiba ősszel, gyakorlatilag csak elektromos robogó volt, nem volt zaj, de semmi zaj nem volt, és nem volt smog. Tehát leírhatatlan. Tehát teljesen más Shanghai, mint amiről korábban beszámoltak ismerőseim. Én nem voltam korábban. A másik érdekesség, és ezzel szemben pedig egy ilyen klasszikus zenei koncertet fényképeztem, tehát sajnos nem nyaralni voltam, és voltunk 1 vagy 2 napot Tájföldön is, és Bangkokban voltam korábban, 10 éve, viszont most ugye még Bangkokot nem érintette ez a nagy gyakorlatilag elektronikai fellendülés, ilyen szempontból a környezetvédelmi reformok, és ott még olyan büdös olajszag volt, hogy béreltem egy ilyen riksát, tudod, mert hogy keleten az ember beül egy riksába, lábbal hajtják, tehát teljesen más hangulata van, hát azt hittem zöld lesz, mire kiszállok. Tehát
1 óra volt a forgalomban, szívtam a kipuffogó gázt, tehát ez a pokoli dolog. És még egy analógia a kanapé fröcsögésre, amit említesz, hogy ezek a szegény, nem is tudom, majmok, nem páviánok, hanem, mindjárt eszembe jut, orángutánok például, vagy gorillák, ezek ugyanúgy kényelemben vannak. Az utolsó pillanatig a puha lomberdőbe himbálóznak a kis karjukkal egyik ágról a másikra, csak aztán jön az a kurva nagy markológép, mint az Avatarba, és bedarálja az egész erdőt, levágja a fákat, és van egy ikonikus kép ebben a filmben, ahogy a kis majom ott ül egyedül egy ágon, és körülötte semmi, csak az apokalipszis, és tudod, hogy éhen hal. És most mondhatod, hogy ez nyál, meg gics, de nem, csezd meg, ez a valóság. Ez nem nyál, nem gics, az a gond, hogy nem látjuk azt, hogy itt most nálunk rohadt jó még az időjárás, még így is, hogy 1 hetes monszun van, ami soha nem volt, de még így is azt mondod, jó, mert nincs tök meleged, annyira nem fázol, a telek enyhék, októberben még kavargatod az ujjaddal a balcsi vizét, persze, tök jó, csak ez egyre szarabb lesz, és egyébként még mindenki, aki délen van, meg Afrikában, föl fog ide nyomulni, mert éhen halnak az emberek. Igen, tehát szerintem egy picit mondjuk el a filmet, mert egyre több ilyen személyes sztori lesz, és ugye mindig kedvet is akarunk csinálni a filmeknek. Nagyon jó az összeállítása, a szerkezete a filmnek. Attenborough ugye Csernobilból indul, és oda is érkezik vissza a keretes szerkezet, és ezek a legérdekesebb részei szerintem a filmnek, már szinte ilyen stalkeri, Tarkovsky-féle képet mutatnak, ugye egy pusztulatváros van, ugye elmondja, hogy itt történt az atomerőmű balesete, és lám, ahogy az emberiség kivonul egy helyről, ugye a természet előre vonul és benépesíti állatokkal, növényekkel az egész területet, de maga a civilizációs emlékművek, a lakótelep, hát itt természetesen a volt Szovjetunióból ismerős ilyen propaganda, falragaszok, plakátok, freskók, a boldog szocialista, kommunista jövőről, ezek is ott vannak, ezek nekünk külön jelentenek valamit. Most már ugye ilyen katasztrófa turistáknak a helyszíne, és utána Attenborough végigveszi azt a sok szép dolgot, amit élete során lát, egy tablót kapunk abból és ugye sok-sok film részlettel illusztrálva azokat a munkáit, amelyek során bemutatta nekünk a bolygót. És a végén azt is elmondja, ez szerintem a legjobb, vagyis a leghasznosabb része, hogy azokban az országként kicsi országok, Marokkóról van szó, Kosztarikáról, ahol megpróbálták, látván, hogy elkezd pusztulni a természet, kifejezetten radikális kormányintézkedésekkel, állami beruházásokkal visszaállítani a dolgokat, illetve ezeket a új ilyen hasznosítható energiákat bevetni, napelem, stb., és minden visszaállt a rendes kerékvágásba. És ezzel a jó üzenettel búcsúzik Attenborough, hogy tulajdonképpen vannak példák, hogy meg lehet újítani a Földet. De az én hitetlenségem ezügyben az, hogy ez már nagyon régi sztori. Tehát a Koyaanisqatsi, de nem ez a film volt az első ilyen, meg nem ez az híradás, mondom, 1983-as. De hát ezt már a 70-es években lehetett tudni, hogy baj van. De én ezt nem, tehát ha most mint film esztéták vitáznánk, hogy mennyire újszerű ez a film, ilyen szempontból ez a film egyáltalán nem újszerű. Viszont szükséges, és ahhoz képest élvezhető. Tehát az Attenborough az elmúlt 4 évben is csinált egyébként egy nagyon jó sorozatot, érdemes megnézni. Abban vannak azok a képsorok, amit be is játszik ebbe a filmbe is, amikor azok a rozmárok gyakorlatilag az élőhelyük kiszorulása miatt nincsenek már ilyen nagy jégsapkák, amin el tudtak így napozgatni, hanem szerencsétlenek felmásztak a sziklára napozni, és amikor lejönnek, nincsenek erre felkészülve, és gyakorlatilag halálugrásban több száz, több ezer állat hal meg, és borzasztó. Tehát tényleg egy olyan
sokkoló rész, nem tudom, láttad-e, Oxi, de ha le akarod magad sokkolni, akkor nézd meg, brutális. Tehát senki nem hagy hidegen ez a látvány, és hát nyilvánvalóan a globális felmelegedés okozta. Egyébként egy filmet kihagysz, mert ennek a Koaniszkáci Nagoya, vagy mi, Pojászkváci, meg a Barakkának ugye a folytatása a Samsára, amit én nagyon szeretek, mert ugye a Samsára hát most a vallásilag kéne elemezni, ugye a megújulás, a világ újjászületése, és egyszer filmkluboztam, és több száz emberrel elemeztük ezt a filmet, nekem nagyon nagy élmény volt, képkockáról képkockára. Ugye ezekben nincs egy ilyen David Attenborough-szerű narrátor, aki értelmesen tanárbácsi módjára elmagyarázza, hogy mit látsz, hanem van, akinek ezek csak szép képek, sajnos. Ezért nagyon fontos elemezni ezeket a képeket. Tehát az elején például egy sivával indul, ugye, ami a pusztulás és újjászületés, és utána megmutatja a vallások születését, megmutatja a kereszténység születését, megmutatja a burmai piramisokat, megmutatja az egyiptomi piramisokat, megmutatja az inka piramisokat, tehát minden vallásnak elindul a kezdete, és megmutatja a világ végét is, tehát a vulkánkitöréseket, a természeti katasztrófákat, tehát egyfajta körforgást mutat be a film, és gyönyörűen gondolatról gondolatra veszi át például a halált kiemeli, vagy a mesterséges intelligenciát, így például az androidok gyakorlatilag gyártását, hogy már olyan szexbábuk vannak, akik beszélnek, rád néznek, tökéletes idomaik vannak. Tehát én a Samsárát ide venném ebbe a sorba, amit most felhoztál, és az Attenborough, hogy mi az, ami újat hozott, ami miatt te valószínűleg azt mondod, hogy annyira nem jó film, mert hogy neked majd mindjárt kifejted, hogy nem hozott újat. Nekem ebben hozott újat, hogy kontrasztba állította az ő életművével. Tehát csinált magának úgymond egy sirató dalt, kicsit Jancsó is ezt csinálta az utolsó 8 filmjébe kb., hogy mindig eltemette magát. Emlékezzünk csak a Nekem lámpást adott kezembe az Úr Pesterre, amikor a lovasi számra fekszik egy ilyen gumimatracba, és gyakorlatilag a Hernádi Gyulát is megöli a filmben, meg saját magát is, érzi, hogy búcsúzik ettől a világtól. Attenborough is búcsúzik ettől a világtól, és egy olyan örökséget szeretne magának, ami azt mutatja, hogy van kiút, és ami nagyon érdekes, és valahol borzasztó, de megnyugtató, hogy igazából vagy velünk, vagy nélkülünk, de a természet az helyre fog állni. Tehát Csernobil mutatja, hogy az ember nem tudja annyira elbarmolni a természetet, hogy ez nem helyre. Tehát igazán nem a természetet kellene már féltenünk, mert nem ott tartottunk a Koaniszkáci idején, hogy a természet, már magunkat kell féltenünk. Igen, tehát egyébként ez is már egy műfaj lett, akár kicsit túlonzva nevezhetjük, akkor kiegészítve a 2011-es Samsárával megnéztem, tehát már ez egy olyan verzió, ami eleve épít a korábban említettekre, ezekre a kizökkent világ, Barakka és stb. Ezekben ugyanúgy, mint bemutatta az eredeti állapotokat, akkor megérkezik az ember, a vallások kialakulását, stb. Tehát így. De figyeltem az Attenborough filmben, ugye van egy olyan rész, amikor bemutatja egy konferencián pont ezeket a jeleneteket, ezeket is most láthatjuk újra, amiket mondta, hogy a rozmárok ott zúgnak le a sziklás partszakaszokra, és hát ott halálukat lelik, és hogy mi történik. Természetesen a filmben az egyik gond, hogy nem említi, hogy mi emberek, a tömeg, a massza, az állampolgár, ez most ide egy éppen illeszkedő szó, semmit nem tehet. Mindent úgyis az állam határoz meg, a kormányok meghozzák a megfelelő jó politikai döntéseket, és ennek kapcsán elindulhat egy rekreáció az iparban,
a mezőgazdaságban. Nagyon szívmelengető volt Hollandiát nézni, ahol mondja, hogy a második legtöbbet exportáló élelmiszer előállító ország. Hihetetlen, mert Hollandia közben elég pici a többihez nagyokhoz képest is. Igen. Tehát azt mondja, itt van a megoldás. Hát igen, tehát hogy például ugye pont a kommunizmusban megpróbálták bebizonyítani, hogy Magyarország mennyi mindenre alkalmas. És bizonyos, hát nem is tudom, dolgok teljes hülyeségnek tűnnek, hogy üveggyapotot termesztettek, és akkor ez benne volt a tévéhíradóban. De vannak olyan vívmányok, amik a mai napig megállták a helyüket. Tehát például ott volt a Diósgyőri acélmű, vagy készültek ugye ezek a Ganz-Mahlwag vonatok, és amikor 10-valahány éve voltam Észak-Afrikába, akkor úgy olyan büszke magyarként szálltam föl a szerelvényre, amin Ganz-Mahlwag felirat volt, és hát Észak-Afrikában még mindig ilyen vonatokkal mennek az emberek, ilyen logó van rajta, úgyhogy azt gondolom, hogy a magyar mezőgazdaság is képes lenne csodákra, nagyon jó termőterületünk van, és hogyha a világ szemlélete megváltozna, és hajlandóak lennének az emberek a napi 7-szeri húsfogyasztás helyett mondjuk csak a heti 7-szeri húsfogyasztás helyett heti 2-szer vagy 3-szor húst fogyasztani, és ezzel nem kéne a gasztronómiánkat megváltoztatni, tehát ugyanúgy legyen töltött paprika, legyen gulyás, stb. Úgy, ahogy emberléptékű. És az a baj, hogy a 20. század, amiben felnőttünk, meg sokan most a 21. században, azt hisszük, hogy ez az emberléptékű, de nem. Tehát tegnap romlott el a mosógépen, mert sok ésszel kimostam benne egy bakancsot. A lényeg az, hogy nem tudtam, hogy a bakancs ki tudja rúgni az oldalát, de azt gondolom, hogy erre is kell legyen megoldás, hogy az ilyen idióták, mint én, akik beteszik kimosni a cipőjüket, azoknak se kelljen 100 000 forintért új mosógépet venni, és ennyi fémet gyártani, mert egyszerűen kijött a vizes, és így kitárta a kezét, hogy ez totál kár. És nincs erre megoldás, pedig egy sima műanyag lemez, vagy egy bármilyen lemez, amit ők legyártottak ehhez, azt kéne kicserélni, átszerelni, és akkor működik, hogy az ilyen barmoknak is, mint én, legyen új mosógépük, vagy nem új, hanem a régi, ami összesen 2 éves, tehát ne hívjuk réginek. De ezek a borzasztó dolgok, hogy embertelen módon gyorsult fel a fogyasztás, és még egy 50 évvel ezelőtti állapot még tartható lett volna, amikor például egy mosógépet úgy gyártottak le, hogy az 40 évig jó volt. Hát ja, Szaharov. Hogy nagyon sok minden eszembe jut közben, a műanyag szívószálakról is szeretnék beszélni, de először ide citálom Nemes Gyula zseniális munkáját, az Érót. Nem tudom, láttad-e? Hát az a helyzet, hogy Nemes Gyula jó haverom, de soha nem engedte, hogy megnézzem, úgyhogy próbáltam ide invitálni, hogy nézzük meg együtt, nem, nézd meg filmklubba, és valahogy mindig lecsúsztam a filmklubokról, a moziban meg olyan rövid ideig volt, hogy nem láttam. Úgyhogy remélem egyszer ezt szeretném pótolni, pláne, hogy a kedvenc operatőröm Dobócz Balázs fényképezte, úgyhogy muszáj lenne megnézni. Igen, tehát én azt mondanám most mindenkinek, hogy a David Attenborough filmet úgy nézze meg, hogy megnézi az Attenborough-t, és utána megnézi Nemes Gyula Zéróját. Miért mondom ezt? A film arról szól, hogy kiderül, ez ugye egy fikciós sztori valahol, de teli van olyan alaptény és dokumentum és egyéb ilyen elemekkel, amitől rendkívül erőssé válik a filmnek a mondani valója. Tehát kiderül, hogy ez a telekommunikációs eszközrendszer, amit úgy hívunk, hogy mobiltelefonálás, ez teljesen tönkreteszi az élővilágot, egész konkrétan a méheket kipusztítja. Ugye a egyéb konteók ezt már valóságnak vélik amúgy is. A történetben az van, leegyszerűsítve, hogy a politikusok nemet mondanak egy ilyen javaslatra, amit talán tudósok, fiatal tudósok terjesztenek be, ők pedig tudva tudják, hogy a méhek ki fognak pusztulni, azt pedig tudjuk, akár Attenborough-tól is,
hogyha a méhek kipusztulnak, akkor igazándiból minden kipusztul, mert vannak fajok, amelyek a növények szaporodásában és ezáltal az egész élővilág működésében alapvető szerepet játszanak. Egyébként most már ezt tapasztaljuk, hogy ahogy a fecskéket megtizedelték, az emberek elűzték, stb. Sok a fölösleges rovar, ugye ők ezzel táplálkoztak. És úgy dönt egy fiatal radikális tudós csoport, hogyha a politikusok nem hajlandók végrehajtani az adott döntéseket, és nem hoznak a természet védelmébe törvényeket, akkor a politikus a legkárosabb élőlény, tehát őket ki kell nyírni, és akkor el is kezdik őket ilyen terrorista módon kivégezni, tehát utcán, ahol utolérik őket, bemennek az épületekbe, ahol a döntéseket hozzák, tanácskoznak, stb. Nagyon brutális punk and roll film, és ugye az volt az érdekes, hogy erre kapott a Nemzeti Kulturális Alaptól pénzt, ja nem, a film alaptól, persze, hülye vagyok, és ott van benne egy jelenet, hogy ugye a Merkeltől kezdve, és egy magyar vezető politikus arcképe is ott van egyik görögdínyén, utalva a keselyű, nem a keselyű 3 napja, már keverem a filmeket. A saká, bocsánat, tehát valamelyik vérengző vadállat, ugye a legújabb verzióban Bruce Willis van benne, meg Richard Gere, és hogy kipróbálja azt a fegyvert a terrorista, és olyan görög dinnyékre lő, ahova előtte azért kitűzi a célba vett politikusok fotóját. Ezzel együtt ez megtörtént, mármint, hogy leadták a filmet, de ki kellett retusálni a magyar vezető arcképét, de nagyon látszik, hogy ki van retusálva, és azért kitűnik, hogy ki az. De mindegy, az a lényeg, hogy ezzel a botránnyal sem érte el Nemes Gyula azt a hatást, hogy az emberek fölkapják a fejüket, és ezt gondolom a Attenborough filmjéről is, hogy továbbra is maradunk a fotelben. Megnézzük fotelben az Attenborough gyönyörű szép képeit, most is olyan káprázatos jeleneteket mutat be a természetről, megnézzük, belemarkolunk a chipsbe, most direkt így kisarkítom a dolgokat, beleszürcsölünk a kólába, majd megállapítjuk, hogy jó, akkor jobban fogunk szelektálni. És utána ez nem történik semmi, nem lesz semmi, megnézzük ezt a Nemes Gyula filmet is, megnézzük az Attenborough figyelemfelkeltő filmjét, amiben természetesen rohadtul igaza van, nem fog történni semmi. Hát nem tudom, Oxi, lehet a fiatalságom okán, hogy még egy, nem tudom, 10-valahány év van köztünk, én még mindig pozitívabb vagyok, tehát például amikor bemegyek egy ilyen fast fashion boltba, akkor azért látok előrelépéseket, például már ki van írva, hogy nem Dél-Amerikából van, nem csak újrahasznosítással készül, csökkentett energia felhasználással, le van írva, hogy hány százalék gyapjú, mi változott. Már a McDonald's is egy 10 éve elkezdte azt, hogy csak újrahasznosított papír van a tálcákon. Most nálunk még azért van mindig szerintem szívószál a Covid miatt, mert így biztonságosabb, de ugye azt Kínába betiltották, nálunk is ez el fog tűnni. Tehát azt gondolom, hogy történnek ezek a lépések, csak lassan, tudod, úgy, mint amikor azt mondják a Pokoli Torony című filmben, hogy tűz van, és így mindenki elindulna kifele, csak vagy az van, hogy mindenki rohan, és agyon tapossa egymást, vagy elkezdenek totymorogni, amitől úgy elrekeszelik az ajtókat, és bent ég a féltársaság. Tehát most én azt látom, hogy ilyen gyököttel kezdtünk el egy kicsit erre reagálgatni, sokkal gyorsabban kéne. Tehát, hogy én mondjuk erre rá vagyok pörögve, mert évek óta nézem ezeket a filmeket, és látom, hogy küzd a DiCaprio, látom, hogy küzd az Al Gore, látom, hogy küzd a David Attenborough, látom, hogy küzdenek filmesek azért, hogy valami változzon, és mondhatod, hogy ez unalmas, mert ugyanez van 1980 óta, de hát annyira, ha egy gyerek hülye, akkor nem mehetünk tovább a tananyagba, akkor ugyanazt a leckét kell újra elmondani, csak máshogy felfogja a hülye agyával. És azt gondolom, hogy ahogy te mondod, sajnos se te ott Esztergomba, se én nagy globális lépéseket nem tudunk hozni, kis szinten, a mi kis mikroszintünkön tudunk reagálni erre, hogy például figyelünk arra, hogy
na ma próbáljak úgy enni, hogy ma ne legyen benne hús. Mondjuk csak legalább egy héten egyszer. Kezdjük így, hogy egy héten egyszer teszem pesto spagettit, megeszem, mit tudom én, tökfőzeléket, és most rántott gombával eszem. És már ezzel mikroszinten valamit csinálsz, nyilván mondhatod, hogy fing a szélben, de hogyha ezt globális szinten elkezdik ugye a szélgépeket fölrakni, tehát miért van az, hogy átmész az országhatáron, mész Bécsbe, ugye? Én minden Bécsbe megyek Magyarországról karácsonyra, szép a Vörösmarty tér, nagyon szeretem, általában idén elmaradt, de a lényeg az, hogy megyek a Weihnachtsmarktba, ugye Bécsbe, és ahogy áttérek az országhatáron, jönnek ezek a nagy szélgépek. És én mindig arról ábrándoztam, hogy mi lenne, hogyha itt is lenne minél több, mert tudom, hogy ez írdatlan nagyot változtatna egy idő után nyilván az energia megtakarításon. A szívószál esete ugye ez pontosan mutatja ezt az egész bullshit dolgot. Ez, akkor lefordítom magyarra, ez egy nagy szar. Gondolkozzunk már, betiltják a szívószálat, mennyi műanyagot cipelsz haza, amikor bevásárolsz, minden műanyagban van csomagolva, a különböző vegyszerek, amiket a konyhában, a fürdőszobában, a WC-ben, a tisztításban, a takarításban felhasználsz, minden műanyagban van. A szívószál a legkisebb. Ez egy olyan demagógia, hogy a szívószálat tiltják be, meg szüntetik meg. Egyébként nem tudom, mire cserélik. Én még gyerekkoromban szívtam bambit, meg kólát szalmaszállal. Voltak ilyen masinák, amelyek nagyon szépen lenyírbálták olyan hosszúságúra, hogy ezek használható volt, teljesen jó pofa volt, de ez mutatja, ez a ostob, és ezt be is kajálják az emberek, ez az ostobaság mutatja, hogy ez csak egy kamu. Tehát ha valaki igazán tud dönteni, és ezért jó a Nemes Gyula filmjének az alapüzenete, hogy egyedül a világ vezetői tudnak erről dönteni, az országok vezetői, hogy mi történjen. Nézd meg ezt a koronavírus dolgot, milyen nehéz elfogadni bizonyos döntéseket, sokan úgy vélik, hogy ellentmondásosak sokszor az információk. És mégis azért a magyarok fegyelmezettek, főleg az első hullámban mindent betartottak. Ez jól mutatja, hogy ha van egy helyzet, egy vészhelyzetnek vehetjük ugye ezt a klímaválságot, akkor amit mondanak az első számú vezetők, ugye amit a parlamentben hoznak döntést, azt mi végre fogjuk hajtani. Egyébként még az egy nehéz dolog, hogy én dolgoztam olyan cégnél, ami a szelektív hulladékgyűjtéssel foglalkozott. És ez nagyon mélyen van Magyarországon ez a kultúra. Ott tart, hogy 10 emberből körülbelül 8 tegyük fel jól szelektál, majd van 2, aki beleönti a rohadt babfőzeléket a szelektíves konténerbe, és teljesen beszennyezi azt a cuccot, ami ott van, amit szorgalmasan mások, és tudatosan, és tök klasszul a előírásoknak megfelelően gyűjtöttek. Egyébként nézd meg, írd be a Google-ba, hogy szelektív szigetek, vagy szelektív hulladékgyűjtők állapota. Hallod? Pest és az ország minden tájáról jönnek olyan képek, hogy borzasztó módon kezelik az emberek ezeket. Egy jelentős része nagyon jól szelektál, tudatosan, védve a környezetét, és egy másik része sajnos szintén hatékony mennyiségben teljesen tönkre vágja ezt az egészet. Tehát valahogy mégis van egy pici fegyelmezettségi gebasz, még hátrány, de vannak nagyon jó példák, ez a járvány most megmutatta, hogy ha vészhelyzet van, akkor mi például magyarok össze tudjuk kapni magunkat. De nem gondolom, hogy ez az emberekkel múlik. Hozzanak egy jó döntést a vezetők, és megpróbáljuk, de igazi, ne demagóg döntéseket, amiről mindenki tudja, hogy ha végig gondolja józan parasztésszel, tehát ez egy fasság, hogy hát a szívószál az oka annak, hogy a föld kipusztul. Igen, ez ilyen green fasizmus, vagy nem tudom, hogy mondjam, green rasszizmus, tehát mindenről a szívószát lehet. Egyébként tudod, ez ugyanolyan, mint amikor a politikusokat szidják, hogy mit tudom én, mondjuk szar az egészségügy, vagy szar az oktatás, vagy szar ez, vagy szar az is igaz,
de az is igaz, hogy nem lehet mindenen egyszerre változtatni. Tehát olyan, mint amikor tüzet oltasz. Nincs annyi locsolócsövet, hogy mindenhova egyszerre lőjél, el kell oltani ezt a tüzet, aztán ezt a tüzet. Az a vita, hogy mivel kezdjük, vagy ki mit gondol erről, hogy hol ég a legjobban. Na most szívószálból például én is szívtam olyan szívószállal nemrég, amilyen papírból volt, és gyakorlatilag utána, ha bele ráengedtél egy kis vizet, így szétfolyt, tehát szétmálott, és van ugyanilyen WC papír is egyébként, ami így szétmálik, a guriga, és tök jó, mert nem kell azzal szenvedned, viszont az is még nylon zacskóban van. De hogy mondjak jót is, nemrég voltam most nem mondom ki a márkát, hogy melyik áruházban, de többe is van, hogy papírból és szövetből készülnek ilyen táskák, tehát olyasmi bevásárló táska, mint amit, és ezt most kimondom, az IKEA-ban van, szerintem az a legjobb bevásárló szatyor, igazából az összeset kidobhatnám egy olyan szatyor miatt, ugyanis van, amelyik még 10 éve jó, fel tudod akasztani a válladra, és nem szennyezed a környezetet, egy szatyorral is meg lehet lenni, vagy 2-vel. Úgyhogy azt látom, hogy most már több ilyen áruház rájött végre, hogy miért olyan jó az IKEA szatyor, és ők is ilyen nagyon strapabíróra csinálták, és nem arra mennek, hogy 1000 millió darabot eladjanak belőle, hanem hogy az övéket használ, és azzal kvázi reklámozod is őket. Ez egy sokkal jobb hozzáállás, hogy csinálok valami hasznosat, valami tartósat, és ez a tartós dolog lesz önmagában a márka. Tehát te sokkal jobban reklámozod azzal az IKEA-t, hogy mindig ez a szar van a vállamon, amikor kimegyek a piacra, mert sokkal erősebb, mint a többi. És hogy még egy pozitívat mondjak, nemrég voltam itt a biopiacon, és kukoricaszatyorba vittem haza a kaját. Te láttál már kukoricaszatyorot, Oxi? Nem, én nem láttam kukoricaszatyrot, de jelentős gyűjteményem van ezekből az új, fajta nagyon trendi vászontáskákból. Nagyon nagy kedvencem, mikor jött a kínai punk együttes ide Esztergomba koncertezni egy fesztiválra, és nekik ez a, mindjárt beugrik, hogy mi a nevük, de valami borzasztóságot jelent, valami nagyon nagy szörnyűséget, és nekik is volt ilyen vászontáskájuk, és ezzel szeretek flangálni, bevásárolni. Ezt hadd mondjam el, mert jó pofa sztori, és vádolják Kínát azzal, főleg az Egyesült Államok, hogy nem igazán tartja be az egyezményeket, illetve a legfőbb szennyező, hát most a koronavírusról már nem is beszélve, hogy a kedvenc kínai büfém vezetőjét kértem meg, hogy jöjjön már el fordítani a kínai zenekar tagjaival, hogy csinálok egy kis interjút. És tök jó pofa volt, hogy a lánya beszélt jobban magyarul, a üzletvezető hölgy ugye természetesen a kínait vágta jobban, a kislány már ugye Magyarországon született, és egy ilyen áttételes módon 3-4 emberen keresztül ment oda, és jött vissza a válasz. Az utolsó kérdés az volt, hogy milyen érdekes, hogy ők egy punk zenekar, ami alapvetően egy antikapitalista hozzáállás a rockon belül, és ők hogy gondolkoznak erről? Hát hiszen valahol innen Magyarországról már csak az látszik, hogy Kína mégse egy kommunista rendszerű ország, hanem professzionális kapitalista, és hogy ők ezt hogy látják. És a kínai kis csávó, a gitáros, vagy az énekes, már nem is tudom, visszakérdezett, hogy melyik ez a szó, mi ez? Mi az a kapitalizmus? És döbbenetes volt. Tehát nem tudták, most tegyük fel, hogy jól fordítottak mindent a hölgyek, akik segítettek nekem, nem értettek. Ugyanígy észen ezt látom, hogy egy Attenborough, aki egy zseniális figura, egy csúcs, az egész életét erre áldozta fel, hogy bemutassa nekünk, hogy ezen a földön mennyire szép élni. És mégis nagyon kevés a hatékonysága, ugyanis aki megszennyezi, ugye a multik, az adott országok, tehát a braziliai Amazonas menti dzsungelek kiirtói éppen leszarják, hogy Attenborough milyen hasznos és klassz filmeket csinál. Én hiába veszek vászontáskát a kínai punk együttestől, aki nem tudja, hogy mi az, hogy kapitalizmus, nem fog változni semmi, és 10 millió mód, 100 millió mód magammal is ez kevés, és egy Greta Thunbergnek a hisztériái sem fogják előrevinni ezt az egészet, mert ezek a demagóg dolgok megint csak hátráltatják.
Jó, akkor én most ezzel vitába szállok, ugyanis ha ez így lenne, Oxi, akkor minden maradna így, és mindenki megnyugodhat, hogy ez így van. Én meg azt gondolom, hogy ha beledöglünk is, küzdenünk kell, hogy változzon, és én azért azt érzem, hogy változnak dolgok, tehát 10 évvel ezelőtthöz képest is rengeteg dolog változott, csak nagyon lassan. Tehát én nem mondom, hogy a Greta Thunberg egy ilyen kedves jelenségnek tűnik, hanem egy erőszakos gyereknek, de szükség van rá. Tehát az a gond, hogy senki nem meri megmondani az idősebb generációknak, hogy szar, amit csináltatok. Egy politikusnak milyen jogon mondja meg magát, vagy mondja meg a magáét egy 30 éves ember, vagy egy 20 éves ember, hát fogja be a pofádat, fiatal vagy. Szerintem nem. Lehet hülyébb egy idősebb ember, és jó apám mindig arra tanított, hogy az értelem az nem életkorhoz köthető, tehát én kövess meg, de néha visszaszólok az időseknek, és nevelem őket is, hogyha pofátlanságot tapasztalok. Például mondok neked egy tipik pofátlanságot, beengedsz egy nénit, egy bácsit, meg még egy nénit mondjuk a gyógyszertárba. Akkor az ő első lépésük az kellene legyen, hogy fiatalember húzzon maga először sorszámot. Ha én voltam olyan kedves, hogy kitámasztottam az ajtót, beengedtem őket magam elé, akkor ők nem szivathatnak engem meg azzal, hogy utána 40 vérnyomást csökkentő gyógyszert, meg aranyérkenőcsöt, meg mindent megvesznek, és ott ülök fél órát. Mert én rendes voltam, én jól nevelt voltam, előre engedtem őket, akkor ők is tegyék meg azt az előzékenységet. Én azt gondolom, hogy az embereknek nem szabadna csak magukra figyelni, és ugyanúgy szerintem mindenfajta multit lehet arra kényszeríteni, hogy környezetbarát és környezettudatos álláspontot képviseljen, és kezdjenek el egyre több olyan gépkocsit gyártani, amire egyébként már van is igény, és el is indult. Én például sokkal inkább veszek majd egy 10 éves használt elektromos kocsit, mint egy 10 éves benzinest. Én 5 éven belül már elektromossal szeretnék járni, a motort már lecseréltem. Ugyanígy vagyok egyébként azzal, hogyha napelem, hogyha lesz egyszer egy telkem, és választhatok, hogy áram vagy napelem, és csak 1-200 ezer forint különbség van, akkor inkább még spórolok, és később napelemet szeretnék. Tehát én így gondolkozom, ha az emberek egy idő után így gondolkoznak, például, hogy most csak mondok egy példát, a 60-as években a legtrendibb a cigarettázás volt, de még korábban is már Humphrey Bogartnál ezt látták, Belmondónál ezt látták, a Marlboro reklámokban ezt látták, akkor a cigi az menő. És ma már nem menő, ma már nem látod ezt mindenhol, nem menő. Tehát én azt gondolom, hogy lehet nevelni az embereket, és ennyiben szembe helyezkednék veled, Oxi, hogyha úgy is látszik, hogy ez fing a szélben, még akkor is történnek előrelépések, és kell is ezeket az előrelépéseket eszközölni, mert tényleg kurva nagy a baj. Hát nézd meg csak ezt az egyhetes esőzést. Tehát úgy érzem magam, mint Brad Pitt a 7-be. Tehát még azt kéne, hogy egy gyilkost kergessek, amúgy meg kimegyek az utcára, és kész vagyok, hogy állandóan ez a rohadt eső, a kutyám is olyan fájóan néz rám vissza, mint hogyha én tehetnék az egészről. Mondtam, hogy nem, Bruno, csesz meg, ez van, éghajlatváltozás, ez lesz, most nem futkosol annyit a labda után. A fing a szélben poénodra, hadd mondjak egy rövid viccet, ez nagy kedvencem. Mi a legnagyobb bunkóság? Ásító ember előtt fingani. Ez a vicc is, illetve a fingaszélben is, meg a gyógyszertáras példát nagyon jól rámutatott arra, hogy egyrészt ez egy generációs probléma, másrészt ez az egésznek a tehetetlensége, és persze Greta Thunbergnek igaza van, mert az új nemzedékek joggal követelhetik azt, joggal kérhetik számon rajtunk azt, hogy mammer, papper, nyugger, mit csináltatok eddig itt? Én nem tehetek róla, én nemrég születtem, én most vagyok 15, 25, stb. És én azt nem csináltam. De
az egész emberiség története valahol nagyon erről szól. Itt picit próbáltam az Attenborough film nézése közben egy ilyen nagyobb látószögből nézni sok mindent, ami ezzel összefügg. Ugye ő maga is a filmben bemutat egy csodálatos képet, fölidézi azt az űrrepülést, amikor annyira el tudott távolodni egy amerikai űrhajó, hogy meg tudta mutatni az úgynevezett kék bolygót, hogy ettől az időponttól kezdve használjuk ezt a kifejezést. És hogy mennyire törékeny ez az egész. A mai napon írtam egy könyvrecenziót, Balogh Zoltán, akit ugye miniszterként ismerünk, de ő eredetileg református lelkész, írt egy könyvet, Nem csak kenyérrel él, ez a címe. Ez egy bibliai mondat Jézustól, illetve ő idézi Mózes 5. könyvét. A könyv kapcsán van egy nagyon jópofa idézet, ezt hadd olvassam fel. Az egyik ilyen könyvbemutatón Molnár Ambrus nevű illető azt mondja, hogy szerinte válságos helyzetben sokan felteszik a kérdést, hogy hol van Isten, miért engedi meg mindezt. Ugye egy katasztrófáról beszélünk, most éppen a klímáról, de többféle van sajnos. A kérdés mögött azonban egy olyan Isten képe van, akinek az a feladata, hogy biztosítsa az ember komfortérzetét. Rámutatott, ez nem a Biblia, sokkal inkább a mai ember Isten képe, aki a dolgok értelmét a jelenben akarja megragadni. A nyomorúságnak azonban csak hosszú távon van értelme, itt és most nincs. Balogh Zoltán megjegyezte, amit az ember sokszor Isten büntetésének gondol, az valójában nem más, mint hogy Isten átengedi az embert tettei következményeinek. Hát azt gondolom, hogy ez teljesen ide klappol. Tehát akár hívőként, akár nem hívőként az embernek vállalni kell a tetteit. Szerintem az emberiség soha nem vállalta a tetteinek a következményeit. És ezt az Attenborough-i kérdőjelek és felkiáltó jelek csomagjában, amit ez a film jelent, ugye ugyanezt kapjuk az arcunkba. És ő is elmondja, hogy hát van megoldás, de szerintem ő se hiszi igazán, vagy legalábbis én úgy láttam, hogy kicsit ott, ahogy van egy ilyen pillanat, mikor így leáll, minden mint a leállna a forgatás, és csak így néz maga elé, ilyen teljesen ilyen enerváltan, vagy nem is tudom, ilyen apatikus módon maga elé néz, és akkor ott eltelik egy jó pár másodperc, így, amit ugye nem szoktunk meg, mert mindig kell valami infót kapni ezekből a filmekből minden másodpercben. És itt nincs információ, egész pontosan mégiscsak van. Attenborough azért meglátja azt, hogy hát basszus, itt egyáltalán nem biztos, hogy megfogadják a szavait. És ez baromi szomorú. Igen, azért ez az egyik legszomorúbb Attenborough film, amit láttam, de nekem két pozitívum volt benne. Az egyik az, hogy a Csernobil példája az nem egy negatív példa, hanem egy pozitív példa. Emlékezzél csak a 12 majom nyitó és záró jelenetére, tehát ugyanezt mondja, hogy elszabadul egy ilyen halálos vírus a Földön, és gyakorlatilag az állatok át a hatalmat. Tehát onnantól kezdve a majmok, medvék rohangálnak New York utcáin, és jól érzik magukat. Csernobilban is azt látod, hogy a radioaktivitás minimális lett, olyan fajok vannak ott, vagy jelentek meg, amik addig elképzelhetetlenek voltak, és nem a mutáció miatt, hanem amiatt, mert teret kaptak. Úgyhogy ahogy David Attenborough mondja, vagy velünk, vagy nélkülünk, de a természet helyre fog állni. És ez egy megnyugtató dolog. Tehát tényleg a saját seggünkért kell most már cselekednünk, és az is egy megnyugtató információ, amit én nem tudtam, hogy azt hiszi az ember, hogy végleges. Mi mindig végleges dolgokban gondolkozunk. Hogy kiirtottuk az amazonasi esőerdő 78%-át. De ha ezt visszatelepítjük, 20-30 éven belül újra ott van. Tehát, hogy abba kell gondolkozni, hogy igenis ezt a Bolsonarótól is ki lehet kényszeríteni, a H&M, a Zara, a Bershka meglépték azt, hogy Dél-Amerikából nem vesznek alapanyagot, lehet bojkottálni dolgokat, térdre lehet kényszeríteni államokat. És az életbe bizonyította nem egyszer, hogy létezik ilyen, hogy embargó, el kell kezdeni nagyon komolyan küzdeni azért, hogy átalakuljanak a dolgok,
És egyébként az ember azt hiszi, hogy rosszabb lesz, pedig nem lesz rosszabb. Tehát ez ugyanolyan, mint hogyha valaki laktóz és gluténérzékeny, és rájön, hogy hát ugyanolyan finom tud lenni a túrogombóc, édesítővel, beszarás. Eddig azt hittem, hogy az egy sokkal rosszabb dolog, mint a cukor. Tényleg a cukor az igazi, de ha ettél már olyan étteremben, ahol tényleg meg tudták ezt jól csinálni, meglepődtél, hogy úristen, de jó a spagetti, és gluténmentes meg, de jó a laktózmentes süti. Ugyanígy meg lehet, ugyanolyan, hidd el, Oxi, nekem, hogy motoron ülni, ami elektromos árammal megy, és hangtalan, lehet, hogy először azt mondod, hogy itt berregnie kell a lábam között, meg ezt a hangot akarom, hogy de ez egy baromság, ezt a hangot te megszoktad. Iszonyat jó érzés az, hogy suhanok a forgalomba, és süvít a szél. Hallod a szelet, hallod a város különböző hangjait, nem nyomja el a füledbe a lábad között őrjöngő motor hangja, és ugyanígy egy csomó mindent le lehet cserélni olyan dologra, ami környezetbarát. És ez nem 2 perc alatt fog bekövetkezni, lehet, hogy sok év alatt. Csak minél inkább húzzuk ezt, annál nagyobb lesz a cuma. És nem feltétlenül te fogod érezni, meg nem én, de szerintem már mi is elég keményen fogjuk, hanem tényleg az, hogy a következő generációkat húzzuk rá a cumipadra nagyon keményen, és ezért jó, hogy ez a film elkészült. Én nem tudom, hogy te még erről mennyit szeretnél beszélni, mert én azt gondolom, hogy a bálnavadászatról, meg mindenről nézzék meg inkább a hallgatók ezt a filmet, és ne lőjünk le minden poént. Egyébként rengeteg kép ismétlődik korábbi Attenborough filmekből, de ez abszolút nem elidegenít, hanem szerintem érzelmeket kelt bennünk, hogy korábbi filmeket, amiket láttunk, akkor még a világ, mit tudom én, mennyivel jobb volt, mondjuk még a 90-es évek végén is 28%-kal több esőerdő. Szóval én inkább pontoznék, hogyha benne vagy. Hát azért én is mondanék egy befejezést, de a berregő motorhoz hadd tegyem hozzá, mondtad már többször is, hogy az embernek a lába között ott berreg az a motor, meg nem berreg. Hidd el, Dávid, amikor bejutsz 50 fölé, nagyon szeretnéd, ha az a bizonyos motor még berregne. Ezután a kis nasz poén után, akkor tovább folytatom, mert persze egyetértek az elektromos járművekkel, az elterjedéssel. Annyival zárom, hogy nem demagóg, szerintem Attenborough filmje, nagyon élvezetes, jó film, viszont én nagyon kevés hatásfokkal bírónak tartom. Azt gondolom, hogy hát ugye egy járvány közepén ezt talán nem kell mondani, hogy az egyre gyakrabban, egyre durvábban az egész bolygót elborító betegség, hullámok, járványok, a legkülönbözőbb szélsőséges katasztrófák, ilyen természeti katasztrófák, a gyakorlatilag mindennapossá váló háborúk, tehát amikor az egyik háború véget ér, gyorsan kezdődik egy másik, egyre közelebb, hol távolabb, a periódikusan érkező gazdasági válságok, és hadd ne soroljam az ember személyes lelki válságától kezdve, vagy akár a migráció, a vízkészletek, az élelmiszer ellátásnak a katasztrófái, ezek szerintem mind arra mutatnak, hogy az ember, akár politikus, akár sima állampolgár, én ezt így le is írtam magamnak, hogy el ne felejtsem, tehát én úgy gondolom, nem a majomtól származunk, de megyünk vissza, és olyanok leszünk, mint a majmok, egy ilyen ostobán és ilyen tudatlanul önmaga ösztön parancsainak engedelmeskedő, egy ilyen orális fixációban tobzódó ilyen semmi. És pont jó az a kép, amit mondtál, hogy Attenborough le is filmez egy ilyen orángutánt, aki ott csak csüng egy olyan egyszálfán, aminek a környezetében már semmilyen növényzet nincs, és az ott szinte a apokalipszis jelképe is lehetne. Én nem ezt várom, de szerintem nem sok remény van abban, hogy az emberiség
tudott igazán jó, tehát ha jó és rossz között kellett választani, általában a rosszat választotta. A film zseniális, én mégse adok rá olyan sok pontot, ha szabad ezt most akkor így elkülönülni, és végre akkor van egy kis konfliktus a pontozásban, mert nem tartom hatékonynak, én egy ilyen 6-ot adok rá. Hát én azért adok most 9-et, mert mások vagyunk nyilván, és ez abszolút nem baj, rám érzelmileg nagyon hatott. Tehát nekem többször volt gombóc a torkomban, és nyilván hatásvadász, de hatást ért. Tehát engem megvett kilóra, utána órákig gondolkoztam, másnap reggel is, és megcsináltuk most ezt a podcastet, úgyhogy Oxy 6-os, Fast 9-es, én vagyok a 9-es, úgyhogy akkor ebből most nem is tudom, hogy most akkor egy 7,5-es átlag jött ki. Talán igen. Na, akkor köszönjük nektek, hogy végighallgattatok, és ezt lezáróan Oxy elmondja a szolgálati híreinket, hogy hol értek el bennünket. Igen, egy kis kulissza titok a hallgatóságnak. Először is köszönjük, hogy végighallgatjátok ezeket az eszmefuttatásainkat. Dáviddal van egy ilyen elképzelésünk, hogy mikor hasznos ezeket a kontakt adatokat bemondani. Hát most a végére került az adatcsomag. 2020 Filmodusszea néven ugye megtalálhatók vagyunk a Facebookon, az alapeset ugye a YouTube, oda kerülnek föl ezek a videók először, és onnan osztjuk meg, de ugyanúgy ott vagyunk Spotify-on, Apple Podcast-en, van Instagram oldalunk, ott is nyugodtan keressetek minket. Anyavállalatunk a Könyvkultúra magazin, amelynek a könyvkultúra.kello.hu a címe, van egy olyan rovata, hogy Bibliopod. Ha beírjátok a Google-ba, hogy Bibliopod, tulajdonképpen automatikusan ez az oldal jön föl legelső találatként. Aki hosszabban szeretne fejtegetni a műsorunkkal kapcsolatban valamit, és remélhetőleg néha meg is nézzük ezt a Gmailt, az a 2020 filmodusszea @gmail.com címre írhat. Köszönjük!